állok mellé, akkor szereted? Próbálom. Egy kezet van csak. Nagyon sok szeretettel köszönjük az édesanyának, a nagyságnak, a megjelent díjmamáknak és a kedves vendégeknek. Sok szeretettel készültünk anyák napjára, kérjük, fogadják hasonló szeretettel a kis műsorokat. Figyeljenek a kis csoportosok. Jó hangosan, jó? Mindenki megnyitva a videót. Jó. Cifra, aluta, csönd a hangnyaka, gyerekségnek tudva, hogy arra viola. Kicsi vagyok én, már nem nőtt, ettesz tőlem, vagy tett tőlem, nagy nem szeretnék. Jó. Mondjuk el az úgy szeretlet, jó? Reggel mikor Nyitott szemem, téged keresek mindenem, hozzád bújok átölelem, anyuk szikán úgy szeretem. mikor tőled elbúcsúzol, még egy csíp puszit adok, és azt kérem, délután majd siess. Jó. Erdő szélén, hangosan. Ráindult kis Jóska, szedett sok szép Vagyosát, jövök a bocsokroskát, gyűjtöttek, ablakában letettek. Jó, mondjuk el azt, hogy 1, 2, 3, 4, kicsi cipő, hová mész? Nem megyek én messzire, édes anyám kertjébe. Hozok neki virágot, amire szeretet lesz a állat. Puszi, hogy lesz a világnak. 1, 2, 3, azt kívánom boldog légy. jó, köszöntsük most a nagymamákat is, jó? Édes nagymama, eljöttem Hozzád, innen sok nyújtán, a kis unokám, virágot is. hoztam, tárcába is szeretem, Ez szép kis virágot, szívek helyettem. és akkor csak orgonába. Anya, óduna ága, olyan hagyjága, összetek tudomága, anyák napja kanyarága, illatosan, tudja a terő, szuszogja a szellős, üzenjük a fáradozót, És mondjuk el a család, akik köszöntünk, hangosan. Anyukám, anyukám, talán sem ugyan ki más is lenne, ha nem te, ügyesnek, az öreg. Na most a kis csoportosok megkeresik az anyukájukat, és oda viszik neki a ajándékokat. Ez minden egyébként a kontextben És a fontolasítás. Nincs